Ráztuk neki a Micsából, hogy ő fogja lekaszálni az egészet. Jobb előbb, mint később. Már mocskok vagytok, azt az bohadékok. milyen szépen finoman nyomni. Dani, hogy kell mondani? Bohadékok. Ohadékok. Ohadékok. Bohadékok. Ez tiszta Jenci. Ez Jenci, bazd meg. Ez biztos. Ne bazd már, mit innél a picsába? Bazd meg! Azt lejátszod a bőröknek, menj a faszomba! Az életlen szar hunakat vagy kaszat. Ha? Itt nem akarja már mindig. Mi? Tudom, hogy üres járat, de nem viszi már.